2004 őszén egy hosszabb interjút készítettem a labdarúgás legendájával, Michel Platinival, aki sok érdekességet mondott, és volt egy gondolata, ami azóta is foglalkoztat. Azt mondta, hogy 18 évesen bement Franciaországba egy hivatalba, megkérdezték tőle, hogy mi a foglalkozása, szakmája, azt mondta, hogy futballista. Az a válasz érkezett, hogy ilyen szakma, ilyen foglalkozás nem létezik. És azt mondták, hagyja el a szobát. Elhagyta. Ma már tudjuk, hogy ez nem egy szakma sok közül. Persze van, aki hobbiként, és van, aki egészen pontosan munkaként kezeli a labdarúgó szakmát. Ilyen például a japán játékos Hidetoshi Nakata, vagy a korábbi jugoszláv válogatott Jugovics. Ők szimplán munkaként fogják fel, persze van, aki hobbiként tekint a futballra. Mi minden esetre kíváncsiak voltunk arra, hogy házon belül vajon ki milyen foglalkozásra, szakmára, hétköznapira, vagy nem hétköznapira lenne alkalmas. Egészen elképesztő dolgok kerülnek ki az öltözőből. Öltözői titkok következnek a mesterségekről, illetve a szakmákról, aki segít nekünk eligazodni a házban, a csapatkapitányunk Rabatin Richard, akiről most már tudjuk, hogy nem akármilyen futballista, sőt, mi több, már régóta tudjuk, hogy nem akármilyen showman. Sziasztok, Rabatin Richard vagyok, a harmadik elet TVL labdarúgója, és ez a Mesterségem címre című játék. A pék nálunk a csapatban, én azt gondolom, hogy az Erdei Gabi, hiszen neki a párja, és nem tudom pontosan, hogy pékségben dolgozik, vagy valamilyen pékséget üzemeltetnek, de ő minden reggel egy 5-6 péksüteménnyel érkezik, és azt osztogatja szét a csapatba. Általában nekem is ő hozza a reggelit, úgyhogy őt mondanám leginkább a péknek a csapatba. Fodrász. Fodrász nálunk szerintem a Bori Gabi, neki van egy fodrász üzlete is. Azt gondolom, hogy ez némileg ilyen egész életen át tartó sérelemből fakad neki, hiszen hát neki nincs olyan a hajkoronája, mint egyes embereknek a csapatba, úgyhogy ezért próbál ezzel kompenzálni. Cukrász? Hú, cukrász az nehéz, sok édes szájú van nálunk a csapatban, de talán a Daróczi Zolit mondanám, mert sérülése óta egy kicsit megkerekedett, azt gondolom, hogy ráakadt egy kicsit a cukros ételekre. Hát a pincérek azok karakán alkatok. Horváth Tamás talán egy igaz ilyen pincér alkat, kis szakáll, kis bajusz, jó kihúzott testtartás, úgyhogy azt gondolom, hogy ő lenne a pincér nálunk a csapatban. Hát a recepciós az egy nyugodt alkat, Balázs József Balázs, második számú hálóőrünk, ő a mérkőzések előtt hát egy ilyen 5-6 órával itt van hamarabb, mint a recepciósok, úgyhogy őt mondanám a recepciósnak. Hát politikus az olyat kell, aki sokat beszél, én általában nagyon sokat beszélek, úgyhogy lehet magamat mondanám, szeretek hülyeségeket beszélni, úgyhogy hát legyek én a politikus. Hú, húszómester az nehéz, mert nagyon nem szeretünk húszni, hiszen hideg a víz, de talán, hát aki sokat jár rá úszodába, a Tóth Kristóf, ő azért szereti a vízben való mozgást. Modell. Hát egyértelműen Szili Lukát, ő egy hajkorona modell, tehát azt gondolom, hogy egész világon nincs párja az ő hajának, úgyhogy én azt mondom, hogy egy ilyen frizura modell. Azt gondolom, hogy a szakács nálunk leginkább az Opaszki Balázs, hiszen ő különféle étrendeket követ, és ezért ő ilyen speciális ételeket szokott főzni, úgyhogy nálunk az Opa szerintem a szakács. Énekes nálunk én azt gondolom, hogy az Erdei Gabi, ismételten mondanám az ő nevét, ő Rúzsa Magdi számokat nagyon szereti, és mindig ő ragadja meg először a mikrofon, és torka szakadtából énekli az összes számot kívülről. Hát, táncosnak ismét magamat mondanám, mert a srácok mindig engem szoktak megkérni, hogy táncoljak az öltözőbe, azt mondják, hogy nagyon jó a csípőmozgás. Azt gondolom, hogy van még azért mit rajta javítani, de jó úton haladok. Rendőr, hát rendőr csapatunk kapitánya, Szalai Vilmos. Gyűjti a büntetőpénzeket, mindenkinek dirigál, megmondja telibe a mindenki szemébe, úgyhogy egyértelműen Vili. Tanár, hát Rajci Péter tudnám ide mondani, ugye nemrég szerezte mester diplomáját, ő azért neki tapasztalata is nagyon sok van, úgyhogy tőle nagyon sokat tudunk tanulni. Orvos, Fejes urat tudnám mondani, hiszen őt a pályán is úgy hívom, hogy elprofesszor,
ahogyan a szereléseket a pályán végrehajtja, az akár egy hibátlan műtét. Ács. Ismét Tóth Kristóf nevét említeném az Ácshoz. Nem tudom pontosan, hogy építő vagy építészmérnök, de ő hisz a fenntarthatóság elméletében és a zöldebb jövőben, és ezért ő faszerkezetes épületeket akar építeni, és ezért ide mondanám az Ácshoz. Autószerelőt Borvető Árat mondanám, tavalyi gólkirályunkat. Hetente kétszer-háromszor viszi ugye az autóját autószerelőhöz, és azt gondolom, hogy már el tudta tanulni ezt a szakmát az igazi mesterektől. Újságíró. Hát az újságíró, Schuster Ronaldot mondanám, hiszen őről azt kell tudni, hogy ő sose mondja a dolgokat, ő inkább mindig kérdezi a dolgokat, és megfigyel, observál és feljegyzi ezeket. Egy igen tipikus újságíró alkat. Hivatásos katona ismételte Rajci Péter, ugye az ő idejében még ugye volt katonaság is, tehát őről tudni kell, hogy az idősebb korosztályhoz tartozik. Illetve hát egy igazi vadász, hát azt nem akarom mondani, hogy miket szokott lőni, mutatja itt nekünk, hogy miket vadászott le, de ő egy tipikus képzett katona. Gamer, Angyaltót, Ákos, fiatalabb generáció, játékokon nőtt fel, ha úgy van, naposzakat el tud játszani az Xbox meg a PS előtt. Pilótának, hát ezt két oldalról közelíteném meg, igen, vagyunk sokan, akik nagyon félünk. A Bori Gabi szokott mesélni történetet, hogy ő előtte mindig megpróbálja kicsit beütni magát. Ne emlékezzen a repülésre, de sose hat neki, se a nyugtató, se az alkohol. De másik oldalról pedig úgy közelíteném meg, hogy a Tamás is volt, amikor van egy 2-3 nap szünetünk, ő már egyből repülőn van és megy valahova Olaszország felé. Szóval őket, kettőjüket mondanám pilótának. Takarító Kleisz Márk, ő a rend és a nyugalomnak az atya. Igazából ő hordja mindig be a szereléseket edzésről. Hiába már nem számít annyira fiatalnak, vagy vannak tőle fiatalabb játékosok. Ő mindig alázatosan eltakarít mindenki után. Dietetikus, szintén Opaszki Balázs, hogy említettem a szakácsoknál, hát ő mindenkit kiszokott egy kicsit osztani, hogy mit kell enni és hogyan kell enni, de azt gondolom, hogy látok neki ebbe jövőt ebbe a szerepkörbe. Autóversenyző, ismét Tamási Zsoltot tudnám említeni, őről azt kell tudni, hogy ő szereti ezeket a sernás és gringós kocsikat, hát nem utazni vele, hanem széthajtani őket a városba, hiszen az nem az ő kocsija. Kidobó, Horváth, Oliver, Milán, Szabolcs, nem tudom melyik pontosan a neve, már sokszor összekeverem. Hát ő egy ilyen igazi kis törpe, kis morgó, aki mindig keménykedik, és ő azt gondolja, hogy igazából ő egy nagy kopasz kidobó, egy ilyen tipikus alkat. Színész nálunk, ismételten Erdély Gábor nevét tudnám említeni, ő úgy szokott történeteket mesélni, hogy igazából eljátsza azt, amit mond. Ő nagyon szereti vizuálisan gondolkodni, úgyhogy őt mondanám a színész szerepkörében.